can't hear. Oh, Mama. Yes? Oh. Igen. Csak itt kell várni, hogy bemenj. Fila van. Nem tudom, mi van ott. Engem az visszatekem. Már van fénykép. Tessék? Már van fénykép az üzlet. Na. Jó? Nagyon jó. Szép vagy. Köszönöm. Pont itt van a busz. Igen. Amely ki lehet vágni, nem belőle? Nem lehet? Úgyis videó. De mindig kimész a videóból. Na, jól van. Jól van. Akkor hol kell kikapcsolni? Ott. Itt? Nem, ki kell.